Akkor ilyet máskor is kell csinálni, ilyen összeülős alkotós napot. És te mit alkotsz? Mi lesz az? Bolygók. Bolygókat. Meg lett a kalapja is? Igen, csak mindig lekonyul kicsit. Egy kicsit meg kell szárítani rá, és akkor már nem konyul. Na azért most van már. Nézem a munkákat, és egyik sem maradt meg a négy. Ugye? Hát mindenkinek alkotó képzelet. Alkotó készsége van. Nem vagyok pszichológus, nem értek ehhez a lelki dolgokhoz, de mindenki túllépett a korlátokon. Ez fantasztikus. És milyen gyorsan. Ja, igen. Senki nem maradt azon a szűk körbe, amit a alapnak adott. Mindenki tovább tudott lépni. Igen. És mindegyik más. Okos emberek élnek szarvaskőben. Örülök a szarvaskői csapatnak és a Tegrinek is. És a dalaiaknak is, és a pestieknek. A munkát, akik megmutatták, fantasztikus. Nem tudom, majd azt nézegetem én is, hogy mi legyen az. Lassan sikerül persze. Nem kell kapkodnunk, tudod, csak... Hát ez macerás, ezt tudtam. Hogy ezt közben itt is lenni, meg ott is lenni, ezt nem lehet. De így jó, így nagyon szuper. Meg hát élvezik nagyon. Nem kell megírni. Nem kell mosogatni, nem kell Nem. Nagyon jó.